Egy fesztiválról. Te voltál, aki táncolt velem. Nem mondta testvérem, nem vagy fáradt? Fáradt? De. Hallani rajta, hogy nem beszélsz. Utána menjél csak. Már nem éred utol. Hogy fasz, most úgy emlékszem. Kollega lenne. Gratulálok. Megmutattad az úrnak, hogy női sofőr van itt. Akkor te kiszállsz igazoltatni. Tiszteletem. Te jobban vezetsz? Igen. Határozottan. Dehogy vezetsz jobban. Biztos? Biztos? Azért, mert én lekikanyarodtam egy oszlopnak, attól még jobban. Nézd, ezt így kell. Jó van már. Szóval volt ez a tegnap esti ügy, és fölbaszoltam. Azért, mert... Na mi volt? Hát jött a sipogópont, leállítottuk őket, hogy pakolnak, AMG vannak, meg hullaruhába, egy nő, meg egy pali. És gyakorlatilag a nő elővette a telefont, rászóltam, hogy tegye el a gecibe, hát nyilván az alatt hívta az erősítést, le kellett volna sokkolnom, nem sokkoltam le, mondottam, nem akarok én lenni a faszokó rendőr, de én leszek a fasz, vagy ranger, de én leszek mostantól a faszokó rozsarú, most már elegem van belőle. Most el kell hozni 2 kocsimot is javítani. Ennek is kitöltöd a szélvédőjét. Vagyis én? Te mentél neki az oszlopnak, te bazd meg, ne ordítsál! Én. Van már. Bocs fej. Szóljál rám, hogy meg golyóállót vegyek föl. Vegyél fel golyóállót, bazd meg. De nem most! Tesó, bazd meg! Normálisan vezessél már a városba. Így kell felvinni, így kell ezt felvinni a járdára szakszerűen. Geci. Megyünk ön utána, másik autóval. Azt a kász, jó. Én nem akartam! Bocsánat! Bocsi! Tudod, ugyanaz kell, mint a kocsinyitáshoz. Igen, és elmondták, hogy figyelj is rá. Hát jó, most nem lett belőle. Megütötted magad? Nem. Jó. Annyi szerencséd, nem úgy majd ütnél. Jaj, te gigán gyerek, te mindig viccem. Te vagy a fétisem, minden néha hozzábújni kedvesem, de én a szegénységben nőttem fel. Nem, ez már a osztriga. Ja. Bőrtariznya, sírva énekel egy Fasztariznya? Azaz. Teltház, kaviár és osztriga. Mindenkinek fullos a romnyi, az csak garázs. A szerelés nem segít rajta. Azt viszont már szélvédője se. Szélapú a bánat, és senki nem segít már. Szélapú itt van, hó a subája, jég a cipője, leng a szakálla, zsák, teli zsák, piros kamaranyák. Ennyit hallottam, hogy vétel. Jó. Többet én se. Vesszük, de mit vegyünk? Tolasd be az egyik ilyen szerelőállásba. És egy tarisznya, sírva énekel egy pusbarist. Akkor maradunk feketén a motor, és kerekeit át tudjuk állítani fehérre. Amúgy, bocsánat, csak megnézek valamit. Jó napot kívánok, Antónió. Tiszteletem, tiszteletem. Hát a munkamániás Antónió, nézd meg. Azaz. Nézzük fehérbe a kerekeket egy pillanat. Annyi itt a izé, hogy nem érek rá érted nyelni se. Pedig az a lételemet. Hát mindenki úgy éli túl a hétköznapokat, eszik-iszik, ugye? Nyel. Meg nyel. Szívem. Szeret veszélyesen élni.
Nagy közönség előtt. Tudod, hogy sose zavart. Hozzászoktam már. De mi az a fémhez? Aha. De jönnek a paparazzi. Paparazzi. I'm your biggest fan, Fan I of love you and and you love me. Paparazzi. Inkább táncadok a portyokban bírom. Na, mi szerintem híres dugók lehetnek egy R2 másik újra szabad életben. indulok vissza a kapsra, érted? Thank you. Jönnek a paks 2-re. Most itt. Pakson várom önöket. Jelentem, Pakson nem vagyok. De még lehet. És Dunaföld várok. Az már kicsit közelebb van. Tudjátok, hogy hívják Paks a... 30 perc is ott vagyok, csak mondom, úgyhogy indulok. Tudjátok, hogy hívják a sugárszennyezett De valószínűleg nyulat? el fogod mondani. De így belepofáztál az egészbe, elrontottad. Szóval a Legalább egy dologhoz ért. sugárfertőzött nyulat úgy hívják, Nem. hogy... Úgy hívják, hogy paksi füles. Aj, akkor már Csernófüles. Szar volt. Jaj. Hol lég a csó, óvatosan. Na, hol van már Tomászunk? Pálya nehezítés. Tikár. Én lassan jön a repülőhe. Azt mondja, be lassan. Hajóval érkezik. Hajó, ha nem jó. Pakson nem olyan könnyű leparkolni. Miért álltál bele az aurámba ennyire, Neki. testvér? Én álltálak rajta. Ellök, érted? Ellök, beszáll és ellök. Dők a Doriftó, mi nem válthatunk ilyen kocsira? Nem. Addig az hátra kell beülnöd. Hát beszarok. Ülsz Anceló, mert akkor cserélek. Nem, toljátok nyugodtan. Jó, Anceló. tudod, hogy miért kell hátrégolnod, hogy minket lőjenek le. Haj, ugyan már. Haj. Húha. Na, mi van? Egy kórház neked amúgy nagyon, mert most már én el vagyok így. Én el vagyok. Kicsit bekurtam a fejem. Kicsit kétszer is Város. egymás után. Liter 2, elmegyünk szereltetni. Akkor mi meg menjünk el a kórházba, ne legyen a fejünkön a pukli. Hát, amit Ott lehet átrakom, felőlem. Csak követették Lehet? range-ot. Hát jó van. Persze. Ilyen köcsögöket. De mi Ott lett a lehet piros felfőződni. autóssal Az végül is? öngól. Elkaptuk. Te hol van? Elvitték Böribe? Nem bevitték, ja. Utána kell leszünk szalkar. Kajol! Oh. Majd dolgozok. Majd kajott. Tesla. Tesla. Se egy bolt rablás, se semmi. Hát szomorú vagyok. Nem, Ugye, azt tudom. mondom, hogy 6 után konkrétan nyakunkba szakad a város. Na, lehet. Hát legyen így. Én azt kívánom most jelenleg. Akkor már nem fogom, de most még azt kívánom. Gondolj be, mi jó lesz, hogy szarni se lesz időd elmenni. Akkor kidobja mindenki a picsáját az ablakon, az kész. Ennyi. Megoldjuk. Meg Azt egy mondod, dót. azt mondod, hogy majd kitörli a medencél? Persze! Istenem. Megnézd meg az övédben van a Ez nem csatolva. én voltam, de most már... Most Ezek én a- Én be voltam. Jó van, Én is. mindig be van, jó van. Mi a biztonság? Oh! Oh, Bazd meg, csak szóba kellett hozni! Ó, tényleg. Hát de bassz Még jó, hogy fékezte amúgy. meg. Istenem. miért nem gyorsítottál? Azt akkor totálkárak letnénk, most csak mondom. Persze, Jaj, akkor csak Istenem. mondjad. Totálkárak is leszünk, figyelj, kinyögtem így, azt mindjárt valaki oldalba kap minket, vagy mi valakit. Ez biztos. Verte meg a gyász amúgy az Az. egészet. Én csak azt mondom, hogy kell már csak mondani, hogy profi sofőr vagy. Hát, igen, meg helikoptervezeték. Pilóta vagyok, nem sofőr. Igen, pilóta. Én pilóta vagy, nem sofőr. Na, Miért elindulunk?
Maradjatok kívül. Oda mehettek többen is, nyugodtan R2 is indulhatnak. Semmit nem értek, uram. Oda mehettek többen is, csak maradjatok kívül, mérjétek fel a terepet, hogy vannak-e ott autó, vagy nem. Menjünk fel a hegyre megnézni messziről? Kilométerre. Elbasztam. Jelentem. Hát igen. Nem baj. R4, 1 kilométer. Vétje itt R3, felmenjünk a hegyre megfigyelni a területet, hogy látunk-e valamit jobban onnan. Rendben. Mondjuk mindenféle inkább Itt a egyenesen. hegyre. Itt is felmehetünk decemberébe egy, amúgy jobban járunk. Hát, Igen, a bal oldalira menjünk föl. A R2 lekapcsolta a villogót. Kapcsolni szerintem. Óha. Magasan vagy. Én sem. Bármi info. vétje egy pont. Majd a kiírást intézem, ha úgy van. Rendben, köszönöm. Helikopter nem lehet. Heli, se autó. Jó, akkor menjetek le a partra, úgy. Lezárjam, ugye? Jó. Megyünk. Már akkor szerintem ki fognak úszni, vagy valamit fognak csinálni. Egyenesen menj át, úgy mint a drogbezőre menne. Igen, azt akarom. Kollégák. Villogó nélkül legyetek, jó? Mindenki. Mire van még sziréna? A villogót is annak. Villogót, igen. Kicsi meg maradt a bejárat. Hogy van a hátsó bejárat ennek a szarnak? Sose tudom. Még egy kicsit, jobbra. Ott az. Jó, de lassan. Frej, jobbra, mert itt nem itt szoktak parkolni. Mindenki lekapcsolja a villogót? Nem itt, vagy kollégák, nézd, várj. most balra. Frej, jelölöm, jó? Még a kollégákhoz bazeg, ne idegei. A bejáratnál, ő neki fent lehet a villogó. Akkor nem. Mi is látjuk Hátsó őket. bejáratnál sincs semmi. Kövések sincsenek. Ez meg. Vétel R2 keresi szolgálatparancsnokot. Vételem. Szerény Nincs még véleményem bokor vagyok. hagyjuk itt. Jöjjünk vissza egyetlen egy terepjárművel a hegyre. Helit hallok. Azt én Én is. is. Viszont lehetséges, hogy városi, mert erre van egy légtér, amerre szokott Nem, járni. megy egy heli arrafele. Merre fele? Humán fele? Elvinném a Elviszik heliüket. a heliüket, persze. Tehát azt elviszem onnan, és akkor többiek Lehet vannak olyat el. csinálni? Lehet, Hát ja. Gray úr nem azt mondta, hogy ezt kell csinálnunk amúgy kötelezően? Nem megyünk. Hát itt megjött a heli. Jó, akkor Akkor. menjünk mindannyian oda. Meg hogy kiszálljanak. Nem belőle száll, hanem le a tengerpartra száll. Menjünk oda. Akkor mégis az volt, amit mondtam, az, hogy bementek a hátón is. Igen. Hátra szállt le, nem be. Akkor a villogó nélkül menjünk oda, bocsánat, ezt mondjuk azt. Viszont A lehetséges, kis hogy meg felveszi helikopter, nem őket tudom amúgy. milyen neve, segítsen. Buzár. És fekete színű. Búza. Akkor indulunk, ha itt vagytok. És lehetséges, hogy most így csak lerakta Meg, hogy őket, és utána ki betérjenek az felszed, épület, és most utána felszed lezárom. őket. Akkor az épületbe egy váram. Véte, az lehetséges amúgy, hogy lerakta az embereket, akik most végeztek, és most csak felveszi őket amúgy. Volt lövöldözés, szóval. Nem volt lövöldözés. De viszont, Ezzel hogyha megyünk, esetleg betalálunk. felszállna, akkor mi úgyis itt bújunk a bokorba, tehát mi látjuk és le tudjuk infozni a rádió, hogy mi történik. Az összes egységünk megérkezett viszont. Kérdés, akkor belül van, belül, a kérdésen belül vagy kívül? Kívül.
Rockföldek felől tudsz menni, megyünk. Óvatosan. Nem láttatok embert akkor bemenni. Na, miért jó, hogy kiszóltam, hogy Ramóna? Vétel R2-ből kiszálltam a kocsiból, átadtam a volán. Arra lesz, Ali. Aha, ott van, parka. Csónakkal vannak, itt vannak, jöjjenek kollégák, emel Mondtam, hogy csónakkal vannak, bassz. Ki van, 2 csónak, csak ezt nem mondtátok, hogy hány csónak. Már mennek el? Nem, de hogy is ötjébe állnak. Most szállnak ki. Lehetőleg ne föltűnő helyen menjenek. Hogy már megláttak. Nem biztos. Itt vannak jobb oldalt az én egységem mellett. Amint bemennek az épületbe, Meg kéne kerülni őket jobbról a hegyről. Igen. Ugye rádiózom. Nem tudom, hogy VTT L3 megkerüljük őket takarásban a hegyről felfelé. Legyen. Kiszálltak már a hajóból? Igen. Bent vannak? Többen vannak, nem tudom, nem tudom látni. Elbe kerüljük meg Küldök egy hárman, erősítéskérést a rendőrségnek. 5-en biztos vannak, én Ja, mi is vagyunk. láttam, hogy ráközelített. Akkor viszont vagyunk rá. Illetve közöljük le a rendőrségnek is, hogy ne szirénával és villogóval érkezzenek, hogyha lehet. Ők ide érnek addigra már, pont jó lesz a sziréna. Kik a hajóban van? Még egy kicsit menj rájuk. Őt a hajóban. Akcióparancsnokot keresem, küldhetem az erősítéskérést. Küldhet, én nyugodtan. Várj. Csak egy kérdés, nem vagyunk rá, Igen, legalább gyalog. 4 egység? Hát nem, hány egység Gyalog van? innen. 1, 2, 3, 4, 5. Most Még egy három kicsit, itt ember legurulnak. miért kerüljön rá 5-re? Kevesebben vagyunk, nem kell. Erre nem tudtam őket fedezni. Megkapták, Jó, nem Akkor szóljunk neki. kell, mert nem, nincsenek Jó feltartva az vagyunk. autók. Szállj meg, R3 rájuk került. szálljunk ki, mert hallják a kocsit. Nem kell közelebb menni, csak megnézitek, mit csinálnak, nem látjátok? Hogy hányan vannak számoljatok Vétel, meg. mindjárt Es megnézzük. fegyverrel legyünk, vagy mivel? Persze, Ők hogy is élesen. hasonlók. Csoda szép napot, itt Morrigan Jackson zászlós a CRFK-tól. Érdeklődnénk, hogy szükségesek vagyunk kintre. Hogyha egy egységgel tudnak biztosítani, akkor igen. Nyugtázva, már is továbbítom. Illetve annyi, hogy egyelőre még ne szirénával jöjjenek, ha lehet, és villogóval, csak úgy simán. Vétel, jelenleg 2 főt látunk tisztán, egy konkrétan a kollégákat nézzük, kint vannak a hajóból, valamint helikopteren kívül is 3 ember. Valaki egy őrszem van, 2 pedig elsője buharuhában van már jelenleg. Most jönnek fel a víz alól. Hát akkor Nekem már ezt ott közelebb fegyverezni. kimenni, és akkor most kéne oda menni, hogyha Gyere vissza. tudna jönni. Akkor Székel, és akkor én írom az agont akcióparancsnoknak üzenném, hogy a lezárást mindenképpen ki kell tennünk, illetve a felszólítás, és csak onnantól járhatunk el. Miért? Nem, már volt kint. Nem, ki kell rakni. Jó, Nem akkor így gyertek működik. közelebb, vagy akik a legközelebb vannak, akkor rakjátok ki akkor a lezárást. Kiírom akkor a kiírást, meg a lezárást. Csak az egyszerre menjen, jó? R3 pozíción van. Csak Morrigan érdeklődnék. Vágjunk bele egymás szavába. Mondjam, Milyen egység? Esetleg helikopter, hogyha tud kimenni, az nagyobb szükséglet lenne? Tökéletes. tökéletes. Most szállnak be. Szállnak fel és... Fel a helikopter. Helikopter. Tehát jegyezzük meg, Hát és ezt már közöljük a baszhatjuk. rendőrség felé. Rászálltak, elkezdtek kifelé menni jobbra, legalábbis kifelé a... Hajós egységeik elindultak? Pozitív, a helikopter alatt mennek szorosan. Követni őket hegyen? Nem értek semmit. Beszállsz vagy? Csinálsz? Hát beszállnék, csak nem tudok beszállni. Hogy... Indulni Rómeóban 0-0-ra. Vétel tartották az irányokat, amikor utoljára vizuális kontaktunk volt.
Következőjénél kell egy csónakos csapat, de egyébként a... Nem, kell egy olyan, aki vezetett helit, mert ez, hogy nem helyezhetünk, csak azért, mert hogy nem akarják azt, hogy helyézzünk, az nem így. Akkor már nincsen vizuális kontakt, ugye? Negatív. Utolsó vizuális kontaktunk az volt, hogy konkrétan a szigetnél vannak itt a Humán utáni folyosón. Egy dingivel vizuálva vagyunk, jelenleg itt vagyunk Import Teamre mellett a nagy piros hídnál. Még csak palettóból, meg itt a Csalatontól tudunk elindulni dingivel, és ez sok idő egyszer-kétszer, nem tudom, mi elinduljunk? Követjük őket, vagyis ott parancsra várunk igazából. Megvan mindkettő csónak, itt van mindkettő pont. Itt a régi Aztecas telep környékén mennek vízen. Stevie, a kikötőhöz mennek, a városi kikötőhöz. R3-kor megindul a városba. Ennek a mézbankos csatornarendszerbe. Steve, ti most itt hagyhatok? Ez a városi kikötő lesz a célja. Az a rövidebb Átszólunk a rendőregységeknek, ha nem probléma, hogy menjenek ki oda, és akkor várják meg ott őket. Az annál legjobb. Köszönjük. Mandel intéző, maradok ezen a rádión. R2 pedig elindult villogó nélkül. M4 is úton van. R3 pedig már a városba. Menjetek nyugodtan a városba, a kikötőhöz, bújjatok el. Helikoptert meg szerintem nagy egység lemehetne a hangárokhoz. És a reptérhez, bocsánat. A városi kikötőnél vannak, most fognak valószínűleg majd kikötni. Miután most érkezünk. Most ér be a város. Egy F450 fogja valószínűleg őket felvenni, vagyis hát nagyon itt körözpont a kikötőnél. Bocs. Az itt nem oda mentek be. R2 beért város. Zárjuk le? Te vannak itt rendőretség is, ahogy látjuk. Az F450-et most tették át, valószínűleg nem, de a dingi meg pont érkezik be, hogyha csöndbe csinálják, akkor el tudják őket kapni. Pozitív. Fut valaki. Benyugodtan kollégák. Ki vannak a vízbe. Legalább két egység. Vételjavaslat, várjuk meg, még kijönnek. Vízből legalább. A csónakot. Az R4-es egység átmegy a lefoglaltakhoz, mert szerintem valószínűleg át fognak úszni, mivel nagy ricsajjal jöttünk ide. Ilyen kiket 30 Részbe ugrottak, bocsánat. Benet rádió, hozom a hajót. Benet ott alattad vizuálba. És eszik fel egymást. Úszik. Van még vízparancs, vagy még nincs? Semmi. Parancs nincs. Hajó, bazd meg. Tehát, hogy én mondtam. Elmennek, Romó. Az egyik dingi még fixen a kikötő, vagyis hát abban a csatornarendszerben van. Megyek a jetskiket. Hozzunk hajót, vagy mi a terv? Jack, te vagy hajóval? Egy jetskizek, Benet van hajóval. Én vagyok hajóval. Vétel, itt akcióparancsnokat keresem, mi a parancs? Nem kell lőni, nem kell lőni. Jó, Vétel, itt akcióparancsnoknak Romeo, 2 rendőregység rajta van, már vízi járművel, én megkeresem a másik dingit a kikötőbe. Mármint a csatornarendszerben. Akkor menjünk másik kikötőhöz? Az is lehet, ja. Vétel, mi átnézünk Persz kikötőhöz, hát hol próbálnak kijönni. Parton is, maradjatok a parton is. A rendőregység szirénával érkeztek meg. Igen. Nem baj. Indulunk Perszhez. De megvan a másik dingi is. Merre? Hát elkövetőt sajnos nem látunk. Szerintem itt kiszálltak és lábon elmenekültek, bocsánat. Ezt elvesztettük fixen. Hol található a dingi? Az pedig itt a Mézbank arénás híd, ami a takóval összeköti, és itt a híd alatt van telibe. Ebből akkor mi érkezünk oda szétnézni. Pont itt van egy rendőregység most jetskivel. Morrigan helyszínen pozitív. Van itt egy tengeralattjáró, abba fognak beszállni. Megyek, nézem, hol vagy csak. Most komolyan. Ja nem, bocs, ez egy bálna. Nem szóltam. Péter, itt vagyunk a nyílt tengeren a jetskinél. Össze-vissza megy a hajó. Most megyünk a városi reptér felé, én hajóval vagyok, 2 jetskis támogatásom van. Akkor semmi. Péter, akkor érkezik a Romeo, mert a másik dingi hát legénységében nincs izolva. Ramos, jetskivel úton valamit egy hajó is jön még. Hát ha a másik dingibe buvárruhások ültek, ha ideért a Romeo, engedélyt kérek figyelmeztető lövést leadni rá.
először hívjuk fel a figyelmüket, nem felhívása, bocsánat, hogy így közben okoskodok. Ezt felhívás ne lőjünk semmiféleképpen sem. Halad északnak, akkor én infózok a hajós üldözésről. Halad északnak igazából a nyílt vízen, messze a parttól. Kb. egy kilométerre bent a parttól. Van egy jetski noszom. Most jönk légvonalba, hát ezzel a gazdag vízivárossal, vagy nem tudom, hogy hívják ezt, ha tudják. Olyan 4-es egység itt van pont. Nem, víziváros, az más. Buli negyedre gondol? Az, bocsánat, igen. Azt még nem tudom, hogy hívják, mert víziváros teljesen van. Pofán köpjük, csak nem biztos, hogy kijön. Nem hiszem, most csak menekül. Igen, posik a helitől. El szóban többször is fel lett szólítva, hát egyből megtagadta, azt mondta, hogy soha a félreállást. Vétel, bocsánat, közben 2 elkövetőt számolok a hajóba. Nem tudom, hogy jetskisek meg tudják ezt erősíteni, vagy száfolni. Pozitív. Egyiknél talán van egy Vétel pozitív, ketten vannak, egy sofőr, illetve egy az oldalán ül. Látták a harmadik figyelmeztetőt is? Igen, pozitív. Bocsánat, hogy közbevágok, de lehet most lesz esedékes egy a tengeralattjáró, mert itt a Rómeó pozícióján, itt egy tengeralattjáró, nagyon figyeljenek rá, lehet ki fognak ugrani. Igen. Jó, Vétel, itt a tengeralattjárónál egy ember megfulladt, ha jól láttam, a tengeralattjáró viszont elment. Megerősítem, itt ülök benne. Fulladt még az. Alattjáróba? Mi a fasz? Ekkora ötlet! Tengeralattjárón vigyem esetleg? Hogy igen, beült az elkövetőhöz? Jack, akkor te a tengeralattjáró fölött vagy, ugye? Nem. Menjünk le a partra. Én vagyok. Akkor követlek téged Rómeóval. Morrigan, biztonságban vagy bent? Teljes mértékig. Kényelmes? Nem viselhető. Pozitív 2. Itt vagy? Rádió? Szerintem beszéld meg velük, hogy jöjjenek ki. Itt vagyok, bocsánat, csak a víz alatt voltam, le kell beugrott. Még ide nagyjából a pozíciónkra kéne egy búvárszementes, valaki, aki le tud menni a emberért. Én bevágok elé, és akkor megpróbálok oda lemenni én is. Most jelenleg Morrigan 2 elkövetővel egy tengeralattjáróból ül, és azt próbáljuk valahogy kihúzni őket onnan. Úgy az? Hát beért hozzád? És közben itt próbálok tárgyalni itt az elkövetőkkel. Pontosan jó. Jelenleg próbálok tárgyalni, ott tartunk, hogy most hajlandóak lennének kimenni a mólóig enyhített büntetéssel. Jöjjenek, azt haladjuk. Jelenleg az a szituáció, hogy 2 szociális egységet elfogadnak. Menj vele, azt többet most azonnal a helyszínre megyünk. Jó. Jó parancsnok beleegyezik? Persze, hogyne. Vétel, az én hajómat megtalálta végül valaki, vagy az a vízen veszette? Azt engedd el. Hát a dinkiben mi élünk? Tudom. Gondolom a rendőrök, nem? Autóban van zárva. Vétel, itt Mark, egy javaslatom lehet, a móló alól ne nagyon engedjük be őket. Nem fogjuk. Felmennek a létre, utána megbilincseljük őket, jó? Pontosan? Mindegyik személy felúszott? Hát, mert ő menőbe kell, muszáj. Nem, itt van. Nem direkt akartam elmerülni. Jó, álljon meg! Ezeket föl. Hát nehezen visznek fel a létre, de meg kíváncsi vagyok rá. Egyik között van a másikat. Jaj! További szükségeseknek egységek. Hát nem tudom, szerintem Álljon meg ő is. továbbvinni minket, mert Jó, szépen átadom az úrnak az egyik, a másik kezét. Azt elfogadjuk szerintem. Nyugta, akkor akinek kell ilyen segítség, akkor jöjjön ki a partra, és akkor a Rómeóhoz. Vagyis hát oda, ja, kikötőz, és akkor a Rómeó vissza-vissza meneket. Mit szólnak hozzá? Köszönjük. Lezakúztam. Ilyes? Ugye? Láttam egy 100-ast a vízben. Péter, most engem mit hagynak? Van autónk itt? Gyere, itt vagyok a mólónál, hogyha itt vagy.
Meglepetés ember vagyok, látod. Örülök neked. Az élvezet, az ilyen. Miért menjek haza? Nincs kedved velem találkozni? Inkább csak feljelem? Hát most már... Na, kapd már be. Egész nap vele jöttem, mentem. Most szívesen lennék most már veled. Na, nagyon helyes. Úgyhogy szóljál a testvéremnek, mert ő lesz most a műszakvezető, hogy akkor melléd osszon, vagy ilyesmi. Jó van. Hatos, ugye azt beszéltük. Erőt, egészséget, Vágó Leonardo Alejandro, vezető Ranger, rádión. Erőt, egészséget, Vágó úr. Erőt, egészséget. Hátul vagyunk sorakozóba, éppen felosztások vannak. Köszönöm. Bezártad, nagyon jó. Hát igen. Jó napot, uram! Erőt, egészséget. Kívánja átvenni az irányítást, vagy oszthatom a csapatot én? Dehogy is, hát kellenek a piros pontok magának. Jó. Úgy van, hogy 3-an vagyunk. Van lehetőségük autóra. Mi van? Szabik Bertolini Ranger, megtenni, hogy beáll a sorba? Az Isten, persze. Kevesebb duma, több munka. Még több alázat. Szeretnék 2 offroad egységet, 1 sportautós egységet, illetve hogyha maradunk, akkor motoros egységekre is nyugodtan válthatunk. BF 400-ak lesznek a motoros egységek. Vágó úr? Csak gondolkodtam, hogy vállalom-e a terepet, mert nekem még nincsen terepem. Amennyiben igen, akkor Szabik Bertolinivel elvinném felszerelni az új autóra a szirénet. Tehát velem. Nem a kurvára másikkal, nem a testvér. Szabikkel. Ja, a Szabikkel én vagyok az okosabb. Maga a jóképű. Ja, ez a fontos, na, maga a ugye, jóképű. Te bajszod nagyobb, tesó. Köszönöm, köszönöm. Jó. Ki érzi magában a motoros erőt? Ebben van választási lehetőség, a többiek mindegyik utasítás útján lesznek ki szabva. Motoros egységet kivállalja. Én szívesen varom, hogy hadd motort. Jó, akkor Frey és Fernández lépjenek előre, és akkor majd biztosítunk önöknek 2 BF 400-at. Jó. Arra kérném akkor Vágó urat, hogy amennyiben az offroad egységet megcsinálták, abban az esetben majd Ramonát kiosztanám máshova. Az mi? Vagy ha biztosítunk a tanulóknak autót, akkor az nekem úgyis megfelelő. Bármit biztosítok. Jó, ebben az esetben akkor szeretném... Én adok szívesen nekik egy Granger-t. Jó, ebben az esetben szeretném a 3 maradék tanuló Ranger. A Lakatost, az Andrássy Viktort, illetve Müller Erzsébetet a Grangerbe, illetve akkor a sportautós egységet vállalom jó magammal, illetve Tonival. Hát azt kigondoltam, és akkor ennek a másik Ranger egység, jó? Offroad egysége, Vágó úr. Ne haragudjon, jóképű Bertolini, de hogyha ilyen sok tanuló van, nem kéne inkább sportautó helyett olyannal menni, amivel 3 tanuló maga mellé fér? Tudhatjuk, abban az esetben, csak akkor így nem lesznek elkapóink. Majd akkor mi leszünk azok, mi úgyis pont 2-en vagyunk. Jó, legyen így. Sean, ez így sem jó, tehát nincsen 5 személyes gépjárművünk, oldalra felugorni pedig életveszély, tehát akkor mindenképpen szét kell osztani őket. Hát iradok egy Granger-t, abba be tudnak férni 3-an. Ön is kivesz egy Granger-t, akkor már benn vannak 6-an. Mi meg elmegyünk a sporttal és meg vagyunk. Tegyen így, tegyen így. Akkor így az offroad egységet nem fogja tuningolni, akkor viszont kezdjenek sportautós egységet. Bocsánat, kiszállnék. Nem tudok kiszállni. Jó vagyok ám. Ja, hát ő ma kevésbé van jól. Frey mindig magával van a gond. Hát persze, uram. Uram, illetve azért írtak, hogy várják önt a mehába. A mehások. Jól van. Kiváló. Akkor duplán tuningolunk. Melyik tanulónak adjam Freynek a kulcsot a Grangerhez? Ő motorral vagy azt Motorral vagyok, uram. Ja, ő motorozik, jól van. Akkor kimegy azzal. Főnök úr. Ön szeretne menni, Tony? Igen. Jól van, Tony. Jöjjön, Vágó Tony. urat, akkor megkérném, hogy segítsen a BF 400-aknak a kölcsönadásával, ugye? nincsen. Hát azért mondom, hogy ön vásárol, meg én is, és akkor lesz egy-egy. Jelentem egyébként, hogy Eszter állapota kielégítő volt, úgyhogy kiengedtük már az itóról. Na, ennek örülök, hogy kielégítették. Bármikor. Ez fontos.
Mi az? Anyukám mindig legyen kielégítve. Hát ha legalább anyukád ki van, az már egy fél akkor ezt a siker. verbát tisztelettel? Elég legyen! Uram! Majd intézkedik, köszi. Jó beszóltál mindenki előtt, hogy nem kurtunk egy hete, köszi. Nem több? Nem, szerintem. Hát Hát mielőtt mert mindig indult volna itt Elenával lógsz. Mi? Mindig hazamegyek magányosan. Hallod, hogy aztán csak felkurtam mész tovább magam? az Elenával, vagy a várjál Frejjel. már, Elena rákezdett Már menni Frejre. Hát azt hittem agyon verem. Ez miért baj neked? Mert neki van passia. Szép napot. Hát és? Esetleg amúgy a rangerségbe lehet jelentkezni? Persze, Városházán írjon jelentkezési lapot, és elbíráljuk. Rendben. Sok sikert! Akkor a mai napon megírom. Mi? Nem Ez egy Bentley? Vagy Bentley után. Ez egy Kintley. Viszlát. Aha. Szóval hát most ez téged miért zavar? Hát nem te vagy a faszia. De faszia Igen, de a lebessze. fasziát az viszont bírom, mert egy tök rendes srác. Aha. Ja, hát vágom a És cringe-et. igen, és szerint, na mindegy, én nem szólok bele. Hát nem szép, persze, hát én sem örülnék, hogyha egy másik faszira nyomulná. Hát, csak hát ez az ő dolga valahol, nem? Hát, de ő dolga. Jó dolga. És mi? Hogy nyomult rá? Mondta, hogy bekapnám a dákod, vagy mi? Mentek itt a kétértelmű szövegek, meg mit tudom én által úgy berúgtam, meg féltékenység jelentet rendeztem, de én nem emlékszem rá. Féltékenysége a Freynek? Kérlek, hogy nevezd át magad De én nem hiszem. Rendben. Várjál már, te mostan berúgsz, aztán féltékenykedsz a Freyre, meg közben meg magyarázol, hogy de gyűjjön össze tereket. Kell a Frey, vagy mi van? Nem! Szóljál, hogyha ki kell lépnem De a nem játékból, kell! még mielőtt félre baszó. Hallod, vezető ranger? Hallom. Ne kurjál Ramona már Ranger. fel. Hát te kursz fel, hát most itt először ránk jössz, hogy hogy a fogadott jányodra rámegy egy csávó, az zavart téged, aztán kiderül, hogy azért, mert hogy ez a Frey, aztán meg a Freyre meg ottan féltékenykedsz, mert hogy rámennek. Ezt miért vagy te bárkire féltékeny, hogyha én kellek neked, he? vagy- Amikor én otthon várlak téged, te elmész, bebaszol a Freyre, az féltékenykedő rá? Itt tartunk. Mondom, én ezt nem tudom megerősíteni, mert nagyon be voltam rúgva. Nem emlékszem Jó, sem. Jöjjenek nyugodtan fel, már Jó. tudják fogadni önöket. Ranger, addig vigyázzon a kocsira. Hát jó, el is bambulok, mit szólsz? Kollégák, minden rendben? Igen, az úrtól lefoglaltuk egy vadászpuskát, nem volt engedély, viszont mivel teljes mértékben normális volt, nem állt ellen semminek, így visszaküldtük a városba, nem volt nála semmi igazolvány. Helyes, kiváló, szép munka. Visszafelé is fog jönni, én azt mondanám, most hát tanácsolnám, hogy mindaz, mit farnak az útját, illetve ezt nézzük, hogy jönne a kamionnal, és ne lenne nála engedély, mivel ugye semmire nem volt engedélye, így visszaküldtük a városba. Szép munka. Köszönjük. De sokat pofázik ez az ember. Mi ez? Korrektül tájékoztat, én nem tudom, az pofázás neked. Hát mert? Mert... Nyűgös vagy? Nem, te vagy nyűgös. Én nem vagyok nyűgös. Akkor féltékeny vagy. Lehet. Nem kell annak lenni. Persze. De te azért féltékenykedsz ott az Elenára, a saját lányodra. Azért idegesített, amit csinál, mert olyan érzésem van, hogy rárepülne kb. Mindegy, szóval több emberre. Hát és az miért baj neked? Hát lehet, hogy ilyen kis kapós csajszi. Azért, mert annak idején úgy Nem az a vettem lényeg, hogy ő boldog legyen? De nem lesz az. Miért? Te is szereted a rudat, nem? Igen. Hát akkor lehet, hogy ő is szereti a rudat. Az nem egy ilyen dolog, baj? de egyszerre egyet szoktam általában. Hát de lehet, hogy ő sok rudat szeret. Ő akkora a szíve, tudod, hogy az sok szeretet mindenkinek jár. Jaj, Istenem. Ne legyél kukirigy. Akkor te meg mit vagy, Kina? Így azt mondod mindig magadról, hogy nem vagy az. Hát nem is vagyok. Hogyha meg van beszélve, akkor rendben van, de a hátam mögött, hogy te kúrjál valakivel, az már nincs rend. De én nem szoktam ilyesmit csinálni. Hát ne is tudjam meg, mert akkor le is út, fel is út. Nem fogod megtudni. Erre egy Van. helyzetjelentést. Direkt fogalmazzam így. Nem lesz, Mi? mit megtudjál, ne aggódjál.
Hát remélem is. Nem, először azt Ennek a mondtam, csomagtartójában nem Erre férsz bele egy helyzetre becsavart is. szőnyegbe. Akkor mibe férek bele? Egy Grangerbe? Hát nem tudom. Egy Hammerbe például biztos. Ne. Van egy tároló Hammerem, abba biztos beleférné, hogyha becsomagolnálak egy Miért ki akarnál nyírni? szőnyeg. Biztos, hogy elásnálak, hogyha félre félsz. Új, várj, hívatásom. Mi gondolod, csak szakítanánk? Csak az Nem. enyém lehetsz, vagy az enyém, vagy meghalsz. Igen, Szia, tesóm. baj van? Nincs, miért lenne baj? Mert erre egyet szóligatjuk, és nem válaszol. Bocsánat, annyit beszél a főnök, hogy a vezető ranger, hogy nem hallottam tőle, ne haragudj. Semmi, csak hogy megvagytok-e, illetve hogy merre. Meg. Jól van, ennyi. Na, puszi, akkor mindjárt visszarádiózok. Csücsi. Beszéltek ti az Elenával? Csak írt, hogy haragszom már még rá, mert szívesen beülne velem valahol. Az Elena? A lányom? Igen. Nem, a Heidi, elnézést, keverem. Na, még csak ő hiányzott. Írtam, hogy valamikor beülhetünk. Elkezdő végletet. Aztán félreolvastam, és azt olvastam a műszerfal miatt, hogy úgy megkofircolnálak. Azt mit írta, hogy úgy megkönnyebbültem. Nem mindegy. Vételjel nem kaptunk még információt. Majd megkufircolom a picsáját és sörétesse. Gumirövedékesse? Vagy Origin? Origin. Jó van. Csak keményen. Az vagyok, én vagyok a rozzsarú. Az biztos. Jó, Ja, de akkor tényleg. R3 mi kimegyünk a bankrablásra, ezen kívül megkérnék egy egységet, vágóréket, hogy egy elkapó egységként jöjjenek ki a bankrablásra. Több egység nem szükséges. Sziasztok, szevasztok! Van anya, a vadi új méhére. Hello, Szia, anya. sziasztok! Pont most írtam Big. Igen. Nem is nekem. Hát mert ő írt nekem az előbb, csak jó rövidet írtam, mert meghallottam a hangodat. Jó. Hogy vagy anya, hogy érzed magad? Minden Jól fasz? vagyok. Minden szuper, tombolnak. Szívesen fogadok ezzel. Tombodnak a hormonok, azt is kaptam? Hát persze, nagy adagot. Aha, király. Akkor csak bírja És itt? izével, És itt potenciával a Bigi. Azzal nem lesz gond. Minden faszra, bár én megkaptam, hogy nem kurtunk egy hete. Ajaj. Na ciki, mi? Azért került el véletlen. Hát nem lenne olyan ciki, hogyha nem állandóan az exével izére gurikázni. Jó. Dehogy a Buresz. Buresz mondta? Akkor járművében tartózkodik. Dehogy, Isten meg a bencsen a Buresz. Hát akkor kivel? Frej. Ki? Frejre féltékeny állandóan. Az ő kocsiban van szöges. Hát mert te féltékenykedsz rá, egy másik Várj, van nálatok szöges? Hát kék haja van. Nincs. Gecire nincs. Mi elkapni Jó, jöttünk. már kérdezték rádióba, azért kérdezem. Ja. Nincs nálunk szöges az elkapó egységben. Mi van, nagy megbeszélésekből vagytok? Aha, hogy hozzak sört, meg ilyenek. Egy kis türelmet Hova? szeretnék A kérni, Minersbe mert várunk? megint problémás. Hát úgy volt, hogy a Minersbe megyünk, de most azt mondta, hogy van egy hely, amit meg akar nekem mutatni. Mi, hogy hova fogom eltemetni élve? Lehet. És te elmész? Hát most csak megiszok egy sört. Biztos? Mármint, hogy egy sört? Nem. Hogy elmegyek? Hm? Miért? Azt mondtad, hogy mint barátok találkozhatunk. Te is tudod, hogy nem az a célja. Hát, hogyha meg az, akkor lekoptatom. Nem tudom már, melyik kolléga parkolt a gépjárművel. Ja, úgy ismersz, mint hogyha nem koptatnám le a picsákat magamról? Nem tudom, még nem nagyon láttam ilyet, hogy lekoptattál bárkit magadról, vagy se. Mindenkit, folyamatosan lekoptatok. Mindenkit. Mhm. Folyamatosan. Nőket. Kiket? Hát nem mondom, mert akkor biztos haragudnál rájuk. Nem. De mind le vannak folyamatosan. Megállás nélkül. Jaj, de rossz lehet neked. Miért? De jó. Én szeretek veled lenni. Mi? Most ez hogy jött ide? Hát, hogy azt mondtad, hogy milyen rossz nekem. Miért lenne rossz nekem? Hát kit érdekel, hogy melyik picset kell lekoptatni, hogyha egy ilyen nővár ott van hely? Nem, én
azt mondom, hogy szar lehet, hogy annyi mindenkit le kell koptatni. Nem szar, hát mi? Most baszek, most érted, otthon vár téged a kurva jó pizza, és azt mondják, hogy egyél spenótot. Hát szerinted neked rossz az, hogy hogy ne egyél spenótot? De rossz, hogy ennyi spenótot, sőt, legyen sóska, spenót még finom is. Sóska céklával. Na látod. Az otthon meg ott van a jó pizza, és akkor jó, de rossz, hogy nem egy sóskát izével, céklával. Hát miért lenne szar? Hát van a pizza, imádom a pizzát, a sóska meg egye meg magát. Megy a bankon? Érkezek. Jézus Isten, már csorog a nyálam. Veled megyek, ugye? Szerintem igen. Milyen pizzát lenne az út? Túl hangosan domálok, úgy látom. Én Hawaii-t. Na jó van, hát ezzel most egy picit megsértett. Miért? Hát ami jó az apának, az jó a mamának. Ha? Mi terhes vagy? Nem, csak hogyha ananászt teszek, akkor édes lesz a gecim, aztán az neked meg Jaj, jó, és nem akkor én egy jó volna pizzát tettem, kifejteni. te meg jól laksz. Ja? Elnézést. Sárk vezetek. Jó, állj be, akkor majd légy Jaj, a helyére, ahol álltam. Na, hát szerinted miért iszok ananászos búbú teát mindig? Mert úriember vagyok. Ha nem is szereted. Hát nem annyira, mint mondjuk a És legalább málnásod. beválik? Remélem. Beválik? Már nem, hát mondjuk be. Már nem emlékszel, egy hét. Mi vagy te? Aspergeres? Vagy melyik az, ami elfelejt mindent? Úgy tűnik, hogy sikerült megállapodásra jutnunk. Kiküldünk előre egy Miért? buszt, amiért egyelőre a 3 gépjármű a bank elől eláll balra, utána Előtte is küldünk tök még ideges egyet. voltál, azt nem tudták koncentrálni. Igen. Ha jól értem, Hát akkor a 3 gépjármű a bankból kinézett balra álljon át. Nem emlékszem. Rendben, Én akkor igen. várjuk a túszt, és Nézted a Power Rangers, azt észre se vetted, hogy mit akarok. és 2 kollégát Hát az kérnék lehet. szépen. Aztán drogosokat találsz. Nézzük át, szerintem az a biztos. Kezd itt lenni, és akkor fent találkozunk, én meg a fent itt nézem át, jó? Jó. Fegyver legyen nálad. Jó. Jó, egy patkány. Merre vagy? Hol vagy? Hol vagy? Hol vagy, jó ember? Itt vagyok, siess. Mi a baj? Találtál valamit? Igen. Mit? Azonnal tegye fel a kezét. Én? Nem. Mi van itt? Te mi? Hát itt bizony egy vákó. Ezt fogod, ezt működtük, vagy a rendőrség? Hallottad, mit csinálsz? Ez a textil, baby. Itt és most? Aha, mit szólnál, hogyha nyomnánk Úristen. egy karikát Szoliba? Hát te bolond vagy. Még szép. Mindent? Elég a naci, csak húz félre a bugyit. Hát az 20 félre te. Kifordultam önmagamból. Tudom, azért kellett ezt megoldanom. Jaj. Bár is jobb, ugye? Hát, jaj, igen. Elhozottam. Na, látod? Mondjuk nem Így volt már egyszerű. duplán nem kell aggódnod. Mondjuk nem volt egyszerű izébe, golyóállóba. De így a legjobb. Lehúzza a fősütést. Ja, de meg lehetett benne kapaszkodni legalább. Az biztos. És látod, üres patronnal megyek, így nem kell aggódnod. Hát azért majd egy zuhanyt megejtek az öltözőbe. Ja, én viszem a szagodat. Jó. Ugye jó. Hallottam, hogy motor, még a végén tényleg lelőnek itt minket. Hát akkor... Hát én éleset veszek a kezembe. Az élesben már előttem a patron. Az biztos. Istenem. Hú, az anyámat. Jó van, a kocsink még megvan. Aha.
Jaj. Ez jól esett. Aha. Hát nekem is. Nem esett jó? De. Hú. Mi az? Belegem van rettetően. Meleged? Hát igen. Szép estét, leszáll a gépjárműről? Szép estét. Szerintem a kollégát nem kéne zaklatni. Ja, hát én így nem ismerem fel. Nem kérdezem meg, hogy mit hallottam itt az előbb, jó? Mire a szolgálatban? Mindegy, hagyjuk. Jól van. Jó. Most hallotta, hogy kurtunk? Hallotta, hogy baszunk? Ez baj. Ó, geci. Csak meg ne tudja a Grey. Hát és akkor mi van, ha megtudja? Kit érdekel? Hát lehet, hogy nem örülne, hogy szoliba. Kérem, szálljon ki a gépjárműbe, és akkor a... De hát ez is meg kellett csinálni, még nem csináltuk sose szoliba. Téged nem hajtott az izgalom? De hajtott, csak mondjuk nem gondoltam, hogy én már az motelbe... üldözésnél gondoltam, amikor elvesztettük. Hát, elhajtok valahova, az feldoblak a motorháztetőre. Hát az se rossz. Majd következőnek. Igen. Csak gondoltam, hogy itt nagyobb a meglepetés ereje, hogy így hát ez elég behívlak egy ilyen izét. Ja. Most csak ezt azért csináltad, hogy ne legyek féltékeny, vagy amúgy is csináltad Nem, volna? dehogy is. Egyébként ezt csináltam volna. Igen? Meg ez nem csak a féltékenység miatt, hanem látszott, hogy már igény van rá. Hát az eléggé egyértelmű. Nyűgös voltál. Jaj, bocsi. Milyen emlékeket? Na. Hát az Szép elmúlt estét, 10 Steve! percet szeretném törölni. Mert mi volt? Szép 10 estét. percet? Hát mindegy, hogy mi volt. Nem volt kötelező Szerintem így van rá végighallgatni. egy. Valakit szoptál, leszoptál? Hát mi nem akarjuk bemártani a kollégát. Na, tényleg. Drogoztál? Dehogy is. Én nem drogozom. Nem, sose Tudjátok, hogy mi kábítósz. volt? Kíváncsi voltam, az a helyzet, aztán az a baj, hogy ráfáztam. A kollega nem kellett volna ott megállni, vagy nem tudom. Bertolini Ranger, fogja babba a fajat. Bocsánat. Mi történt? Semmi. Semmi. Igazából semmi Hát, nem basszak. történt. Remélem. Semmi, járőröztünk, aztán találtunk egy drogos bandát, azt elhajtottuk őket ott a motelnél. Ti is Azt hittük, hogy ő is vele tartozik, az fegyvert fogtam rá. Aztán kiderült, hogy nem, meg kollega, csak nem ismertem fel a ruhába. Ez volt a Szerencsére a szerencséje. kisasszony felismert ruhába. Igen. Igen. Még egyszer köszönöm szépen a mai estét. Bármire szükséged van, hív nyugodtan. Vagy hogyha unatkozol, ez a barát tárt karokkal vár. Vigyázz magadra. Jó ét. Csak mondom, hogy tegnap felhívott magához, és nemet mondtam. Felhívott Csak hogy magához. tudja. Így mondta, hogy felmehetnénk filmezni, meg ilyenek, és mondtam, hogy párkapcsolatban vagyok, és nem vennék ki jól magát, hogyha én más nők köz járkálnék fel filmezni. És ehhez mit mond? Minden hozzáfűzni valója volt? Hogy a sárkány nem enged, vagy mi? Hát, nem teljesen, de annyira nem vette a lapot, de annyira vette, hogy R2, hogy el? elfogadja. Csak nem éreztem, hogy teljesen úgy hiszi, hogy ez az én döntésem. Pedig nem. Ennek mondjuk örülök. Igen, azért mondtam. Hogy tudjad, hogy számíthatsz rám egyébként. Én tudom, hogy számíthatok rád, meg én benned abszolút meg is bízom. Én mondtam neked korábban is, hogy én nem benned nem bízok. És tudod, milyen rámenősek tudnak meg nem lenni ezek kell, az most- affektálós szőkenők? Nem tudom, de mit csinál? Beinjekciózza a farkamat, vagy mi? Becsináz. Vigyük 9-kor megyek el piálni Elenával. Előtte nem beülünk be valahova? Elenával? Beszéltük, hogy meré. Igen. Elenával? Nem, Heidivel. Majdnem keverem őket. Mit csinálsz? Megint találkozol azzal a Megint? bánatnővel? Elhívott inni. Hát de nem kell mindig igent mondani. És te el akarsz menni megint azzal a nővel? Se kezdem unni. Mi? Menjünk, tesó, mivel megyünk? Kezdjünk hozzá a járőrszolgálat. Menj, mivel? Ezzel Vagy menjünk Jackson, tovább? legyek kedves. 8-kor elmegyünk mi is valahova? Van egy ötletem, Jackson. Angelo. Aha, igen. Jó van, király, mert akkor 8-ig szolizunk, azt utána elmegyünk valahova Jó, mit bandázni. szólnál hozzá, hogyha ezt a Szolibati megbeszélnétek, és mi elmennénk Jacksonnal elkapózni? Akarok erről többet beszélgetni. Ha neki erre Én, van én igénye, ragaszkodnék hozzá, mert ugye a munkamorált ez így nagyon-nagyon lehúzza, jó? Tehát mi elmegyünk az elkapóval, ti pedig hozzatok egy másikat. Most te megsértődtél?
Utoljára azt mondtad, hogy nyugodtan menjek el vele. Nem egy héten, nem tudom hányszor. Hozzá már a garázsjú, menjünk. Ezzel a héten mentünk el? Az múlt héten volt, nem? Tegnap előtt voltál vele. Szép Hozzá napot, valami Jax. autót, akkor légy olyan kedves. Most hoztam, el is vitték. Hát de most most én hozzak, hát neked jobb autóid vannak szerintem. Hát, itt a Szaragon. A Pinával mehetünk egy kör. Akkor most mondjam, hogy mégsem megyek? Most csinálsz, amit szeretnél. Hát de hallom rajtad, hogy morci vagy. Hát, persze, hogy morci vagyok. De hát azt mondtad, hogy nem gond. Azt nem mondtad, hogy egy héten hányszor menjek el. Jó, azt mondta, hogy elmehetnénk piálni egyet. Persze, le akar itatni, gondoltam. De hát én jó vagyok részegen is, tudod. Hagyjuk ezt. Miért tegnap én rossz voltam? Hát nem én mentem el a főnökkel leszopni a hegyre. Nem szokta le senki. Ne keverd már a szart, nem volt köztük semmi. Jó, hát én ezt nem tudtam. Itt R3, addig megfigyeljük az autópályát. 18-23 vettük. Mondjam azt, hogy beteg vagyok, vagy valami? Én most... Szeretnéd? Én nem fogom ezt neked megmondani, akkor meg én leszek megint a hárpia, érted? Aki megmondja, hogy mit csináljál. Én nem akarok olyan hárpia lenni, aki megmondja, hogy mit csináljál. De nem akarom azt is, hogy vele... Hát milyen? Mindegy, csináljál, mit szeretnél. Vicceltem. Hát de hallom, hogy nem. Megmondom neki, hogy nem jó, mert bármi. Vigyáznom kell a gyerekre. Gyerekre? Nem tudom, hát valamit hazudok. Nem vagyok jó hazugságban, tudod? Hát nem tudom, hogy jó vagy ebben, nekem nem szoktál hazudni. Miért? Na, hát hogy nem vagyok jó. Akkor mit mondjak neki? Mondd meg, hogy mit mondjak, hogy mivel mondjam le. Én nem gondoltam volna, hogy haragudni fogsz, hát nem csinálunk semmit, csak iszunk egyet. Nem haragszom, nem az a jó szó. Akkor mi? Neheztez? Fölbasz. Hát amikor föl vagy baszva, akkor haragszol, nem? De csak azért mérges basz, leszel? azért basz fel, mert olyan kibaszok túlnyomulós. Hát, de nem csinál semmit közben. Szóval, hogyha érted, úgy nyomulna közben, hogy mi a helyzet, meg megfogom a faszodat, vagy valami, akkor nyomulna, de... Jó, nyilván, de... Nem csinál ilyet. Nem tudom. Nekem ez bűzlik ez a dolog. Aha. Hát, hogyha túllép egy határt, akkor leállítom. Részegen is? Hogy nem? Miért? Miért állítanám rá részegen? Froda vagytok, ugye? Miért te, hogyha iszol, akkor nem állítanád le mondjuk, hogyha a Gray össze akarna faszozni? vagyunk. Jó, akkor rátok bízom, hogy időnként a vadász... Nem tudom, én nem voltam még annyira részeg, hogy... Vagy nem, részegen még nem voltam olyan szituációban, hogy le kelljen bárkit állítanom, de gondolom azért lennék annyira tiszta, hogy... Kötelező, csak időnként a hogy vadász... persze leállítanék én bárkit is, tehát... Vettük. Azok nem a tesódék? Nem, babam. Hát de hogyha te leállítanád, akkor te miért nem bízol meg bennem, hogy én is leállítom? Én megbízok benne, csak... Olyan megint az a gyomorgörcs rám jön akkor ettől. Tiszta ideg, gyomor ideg. Hát lehet, hogy meg kéne beszélnetek, és akkor nem görcsölnél, nem? Hogy honnan jön ez a fast food? Nem, drágaság. Nem akarod megbeszélni. Vagy lekúrsz neki egyet mondjuk. Kerekesszékbe teszed, akkor nem tud eljönni inni. Ezek mit csinálnak? Ezek nem tudom. Nem akarok veled veszekedni, hogy nem is fogok. Felnőtt ember vagy, most csinálsz, amit akarsz. Én nem szophatom meg, hogy mit csináljál. Veszekedni, nem? Hát megbeszéljük, hogyha valami van. Ja, meg. Neked rosszul esik, hogyha találkozom az Elenával? Nem milyen az Elena már meg? Keverem őket! Tök ugyanaz a nevük, csak kicsit más. Van benne E betű. Az van, az van. Látod? Mind a kettőben. Igen, vannak egyforma betűk. Elena, Heidi. Van még közös betűjük? Nincs, mi? Nem tudom. Nem tudom, akkor miért hasonlítanak. Biztos azért, mert mind a ketten fiatalabbak. Mert én öreg vagyok még mindig, 28 éves. Hát hozzájuk képest igen.
De engem nem zavar, tudod, én bukok a MIFE-ek. De a MIFE-et azt ilyen 40 pluszosra szokták mondani, nem? Nem, a MIFE ez mindenki, aki már lefiaj. Azért mi az? Mother I would like to fuck. Egy anya, akit megbasznék. Tudom, hogy mit jelent. Na, hát akkor az... De az nincs korhoz is kötve? 40 Nem, nincs, hát 40 felett egyébként csak szüljön az ember, nem? Akkor már ilyen minden baja van. Nem. Rühes lesz a gyerek, vagy mi? Milyen? Lűtös. Hát rühes, nem? Nem úgy van, hogy rühes lesz a gyerek, hogyha 35 felett szűz. Nem, hát nagyobb a betegségek kockázata, de... Aha. Hát a rüh az betegség, nem? De az nem olyan, amit születéskor... Jaj. Hát akkor megírom neki, hogy ne haragudjon, de nem szeretnék vele találkozni, mert a páromnak rosszul esik. Ne, inkább akkor találkozzál vele, de ilyet ne írjál neki. Hát de miért, hogyha neked rosszul esik? Hát úgy nem mondd le bazdnak, hogy ezt írod, mert az nagyon ciki. Hát de ez az igazság. Hagyjuk. És miért hazudja? Mert akkor megint én leszek a begyöpösödött vénasszony, aki lerántalak magammal a... nem tudom mibe. Hova? Hát a besavanyodosságba. Hát miért rántasz le? Hát csak megmondtad, hogy neked nem esik jó, azt ennyi. Kuka. Jó, de nem majd kell arra... barátkozok faszikkal, arra nem leszel féltékeny. Hát az biztos. De most figyelj, hogyha neked kedved van... Hát én szeretek bulizni, ismerkedni, inni, meg ilyenek. Azért én nem gondoltam, hogy neked ez probléma. Itt nem azzal van a probléma, itt magával az emberrel van a probléma. Tehát vele. Aha. Mert egy nyomulós... Azért, mert egyszer át akart jönni piálni. Hát az elég durva volt, igen. Hát jó, de az durva volt, de akkor lehet, hogy be volt cuccozva, mint a kerej. Lehet, ma is be lesz. Nem inni akartok? Hát inni, de hát ez nem ugyanaz, nem? Szerintem akkor kábítószer volt benne, mert hallucinált meg mindent, hogy ott betakargatott meg ilyen. Nekem miért, mert beszéltem, leírt, hogy szia, még egyszer nagyon szépen köszönöm, olyan jól esett, ennyire korrekt lehetem hozzá. Jól esett. Szép estét neked, illetve jó bulizást a Minersbe, szóval lehet, hogy elhívom inkább a kaszinóba, és akkor beszéljetek meg ti is, tessi, mert ez így nem állapot, úgyhogy mindenkire félték, akkor gyorsítok. Én nem hittem, Bibi, én lemondtam, megmondtam neki azt, én meg nem vagyok hajlandó egy levegő szívni azzal a művel, hogy nekem ne hívd a nyakamra. De akkor mondd el, hogy mi a bajod? Ki nem állhatom, úgy gyűlölöm az affektálását, meg azt, hogy nyomul. De nem nyomul, csak barátokat akar. Akkor hagyja... Hát kézifékezz már. Erőszak lesz. Ez nem erőszak, én csak próbálom megérteni, mondom, próbálom megérteni, hogy mi a probléma. Ó, most már kapok csekiket. Próbálom megérteni, hogy mi a baj. Hát az, hogy ő úgy érzi, hogy ő nem barátkozni akar, hanem baszni akar vele. Barátkozás is undorító, hogy előadja. Miért? A barátkozás is baj. Pióca-szerű lény. Lenne jó, ha megbeszélnétek. Lehet, nem. hogy lyukadnátok ki. Én is így gondolom, Elenának igaza van. Tegyetek ki, elmegyek aludni, nekem ez nincs türelmem. Megyünk szerelni. Jaj, ne hisztiz már, Teddy, komolyabb nőnek ismertelek meg, bazd meg, hát beszélj már vele, mi a fasz költetsz vele, na. Hát beszélj vele, max lelőm a rákba, azt megvan oda a probléma, ne kúrjatok már fel húsvét előtt, bazd. Milyen húsvét előtt? Hát február előtt vagyunk. Mindig igazából. Baszki, felnőtt emberek vagytok, meg tudjátok beszélni. Nem vagyok hajlandó vele beszélni. De most miért nem beszélsz vele? Elena? Most mi van? Lányom, igaza van. Ellenállsz, most igaza van. Most az egyszer igaza van. Így van. Én nem beszélek olyan emberrel, aki másnap azt mondja rólam, hogy besavanyodott a végigcsomag. Ezt mondta. De azért vagy besavanyodott, mert most se beszélsz vele. És nem védted meg, Digó? Mi? Rohadék. Mi ezt nekem mondta, hogy besavanyodott? Hát nem pont így mondtad, hogy mondta, hanem hogy öreg vagyok, meg úgyis meghalok, úgyhogy nem kell sokáig várni a helyemre, vagy ami ilyesmit mondta. Mi a fasz? Hát azért nem ezt mondta. Hát de ezt mondta. Hanem csak az hogy idősebb vagy, igen. Azt, hogyha egyszer meghalsz, akkor majd máshogy alakul. Igen? Én ilyenekkel nem vagyok hajlandó kommunikálni. De mondjuk ezt megkérdezhetnéd, hogy miért mondta ezt. De nem vagy írd fel, azt megkérdezem én neked. Szóval akkor tehát elmegyünk kórházba, utána meg megnézzük ezt a tervet. Nem a Minersbe, hanem a Tequilalába.
itt szoktunk Tényleg? inni a Heidivel. Na, akkor Szoktatok itt csinálni? Az, úgy hív. Inni. Dinni. Mint azt mondtad volna, hogy dogni. Ide jöttünk volna Amúgy most. én Azt is mondtam, azt hogy értettem. De nem dugni, szopatni. innit mondtam Igen, ez a végig, sok ember. egy szóval nem mondtam dugás. Csak neked már nem jut más az eszedbe, csak az, hogy baszok Nagyon mással. gyorsan menjünk el innen, légy szíves, jó? Mi? Mert ott van a 60 000 magosztos tökig arzenál. Ja. Hát akkor most kell bemenni, nem? Nagy kalit elő. Nincs áram. Ja. Nem mondtam, hogy van egy Tomi a BMW-ben, de ez egy Merc. Engem, amíg összerakják a prostit, amint összerakják a dolgokat, addig elnyünk már a cuccet. Jó, oké. Lehívom oda a biliárdoshoz, és akkor hallgatózhattok az ajtón keresztül. Az nem jó. Nem, autóban maradunk. De a parkolóba miért mennék vele bulizni, meg inni? Bulizni, Ez a lényeg. Hello, szia! Szia. Raksz egy ajtót. De beszélgetés közben meg nem bukna rá egyből, nem? De ne egyből így menj oda, De hogy... figyelj! Szia, Ilyen Leo típusú vagyok. nőt nem úgy Szia, fogsz Leo tudni vagyok. meghódítani, hogy ledolod a gatyád és előveszed a De én nem akarom sehogy meghódítani. De tesztelni akarod, nem? És ahhoz meg kell hódítanom? Hát nyálaskodni kell Ember, az ilyen miért vagy nyálas hülye? nővel. Felhívod, figyelj, a kezedbe ad konkrétan a lehetőséget, felhívod, látod, hogy ilyen nagyon távolságtartó lett, és hogy nem akar vele találkozni, ketten beszéljetek meg, találkozzatok meg, oda megy, elmondod neki, hogy milyen helykor, mondjuk beleviszel 2 ilyet, hogy amúgy tökre bírod meg minden. Persze, hogyha már csak le is kap, az már elég, nem kell elővenni. Aha. És gondolod, nem fog feltűnni neki egy lesötétített autó mellettünk. Nem leszünk ott, keresünk egy olyan helyet. És akkor hogy veszitek észre, hogy lekap-e? Nem tudod elmondani? Meg de szerinted nem látjuk? Kezedben van a lehetőség, nem ilyet lát. Többnél, mert úgyse fog eljönni, ezt most megmondom. De hogy nem addig siránkozik neki a Leo, hogy na, beszéljük meg, ez így nem mehet tovább, te is akarsz vele barátkozni. Figyeltem, mi? Én elmondtam a tervet, de most már nem mondom el még egyszer. De Mert a mondd el. tervet szar. Mondd el Mi még egyszer. szar? Teljesen jó a szerve. Szerve? A szerveim is jó. Idegen bizonyítod neki is, hogy mi újság van. Meg lesz egy barátod. De nem egy parkolóba mennénk, bazd meg, hát nem vízi banditák vagyunk, hanem 2 fiatal ember, aki elmenne valahova, elmennék a Minerbe, vagy elmennék a moziba, vagy Tessék, elmennék a megvan. Minerbe Cyberbe. felül lehet Gyere. hallgatózni. Gyere, ne. Jövök. Jaj, nézd. Na felhívtad és mi volt? Mit mondod, hogy pisé, és akkor visszahív? Az, hogy igen, mindjárt beszéljük meg, csak Pisi, most ír, hogy éhes vagyok, és itt van a Bahama mellettem. Mondjad, hogy hozzam már neked is, mert nagyon éhes, hogy mi meg addig lemegyünk. Azt írom neki, és olvashatod, hogy hozol nekem is kajcsit, meg egy koktélt, vagy ilyesmi, megnézhetnénk együtt a naplementét, az jó? Aha. Széles volt. Egyedül a méreteszély. Azt mondja, persze, amúgy is vettem volna. Ide kell Hát azt gondoltuk. Tehát itt még mondjuk bele tudunk ugrani a vízbe. Na várjál, én gondolkodtam. Mit Na? szólnál az, mivel én a keresztfiam vagy meg, stb. Én itt maradok le. Mondjuk az egy jó ötlet amúgy. És De gondolod, úgy hogy lesz őszint. előtted rám fog nyomulni? Mondjuk az nem jó, mert akkor tényleg előtted biztos nem fogják Attól még, hogy Itt van a fizikailag Bahamába, be- gyorsan döltsétek el, szóval mert nem. Én nem megyek, gyere le tesó, gyere le te is. Szóba még Szerintem nagyon meg fog rám haragudni emiatt. Akkor még Nem azt elmehetsz, írják neki, hogy itt ha van. akarsz. én nem mennék Nem, úgy rá, mert hogy ott tartok. lenne más. Ja, szerintem is. Te vagy a legfontosabb. Cuki vagy. Tesó, gyere le. Annyi, hogy... Szerintem az bukó, hogyha bárki más itt van. Digó. Gyertek Annyi, le. hogyha irányítja a beszélgetést. Hallunk minden. Mit te mondasz, hogy Öreg, te biztos is helyes guggolj ez? már Az biztos helyes ez kész. Aha. Te is úgy guggoljál le ellen, hogy úgy maradjál. Már nem tudom, minek. Ellen rendesen Google 3. Mondtam, hogy legyetek tényleg szívből, és örülnék, hogyha tényleg beleegyezne. Tetted a kezed? Te is, így kettő tegyétek fel a kezed. Mi fasz? Jaj, várjál, eldobom a cigimet. Na. Akkor. Üssünk tisztázva a pohárba. Mi Mit akarsz van? addig? Te ragd le, mit akarsz? Ja, azt hittem, hogy én rakjam fel.
Mit akarok? A Digóton? Azt Legyen kérdeztem. a barátsággal, meg 2 időben a fejed. Hát figyelj, ha tényleg idáig lesüllyedünk, nem tudok mit mondani. Elhívott egy baráti találkozóra, nem tudok mit csinálni. Ha 150-szer elmondom, ez az ő döntése, hogy mit akar. Ide hívott, én elmondtam a véleményemet. A fejem tetejére állok, se tudom megváltoztatni a véleményemet. Jó, figyelj már. Most lekövettetek? Bekövettünk így. De miért? Mert aggódok én. Mi? A izé szólt? Mi szólt a Rami? Mi? Nem szóltam. Kémkedik utánam? Miért volt az a álomduma, hogy vele álmodtam, betakargattad, meg elküldted Jaj, a ezt csöcsöt? már régen lett, nem. Az első nem a csöcsömről küldtem képet, Ja, hanem egy háztetőről küldtem, hogy felparkoltam a ház tetejére. A második, mi volt a második, bocsánat? Akkor lehet, hogy én csak a cickódat néztem. Hát ott volt a cickó is. Hát arról nem tehetek, hát most nem Csinos szándékkal cickó. Csinos küldtem. cickó, szemcsi, fejkendő. Jól néztél ki egy autóval egy háztetőn. Igen, az volt a lényeg egyébként, igen. Ja, jó, elnézést, egyszerű férfi vagyok. Semmi baj. A másik kérdés Ciciket nem látom, emlékszem el. lájkolom. Az álmom. Ja, az álom, az megmondom őszintén, hogy az csak bennem játszódott le. Szintén semmi rossz. Az, hogy hiába bizonygatom, mert aki ismer, az tudja, hogy simán elmegyek haverokkal, ugyanúgy betakargatjuk egymást, mert volt rá példa, hogy valaki totál elészegedett, betakargattuk a srácokkal, és ugye elmentünk. Az szintén egy autóbaleset volt, ezt úgy gondolom tisztáztuk, hogy én a párnámat takargattam be autón, úgy bebasztam a fejemet. Úgyhogy azért elnézést kértem. Ott eltelt 2 hét, ott vártam egy kicsit lecsillapodjanak a dolgok, tényleg az nem akartam, hogy félreérthető legyen. Én azóta is próbálom bizonygatni, de nem járok sikerre. Én bízok Figyeljem, benned, csak ők nem. Figyelj, nekem is vannak lánybarátaim, nem sok, de nem viselkedek így. Mióta vele eljársz szórakozni, tiszta bolond ő is, meg a pár is, és kihat a munkák, meg az ő magánéletét. Most mi volt az a duma, amit írtál neki, hogy akkor most felejtsük el egymást, és erre csak idejött. Tehát ha valaki leírom azt, hogy felejtsük el egymást, akkor elfelejtjük egymást, és semmiben találkozunk. De figyelj, azért egy kicsi remény van benned, hogy ha találsz egy jó barátot, aki fiatal vagyok, most ez, ha az emberbarátokat te... Igen, jó barátok, igen, bocsánat. Igen, és hogy volt bennem, hogy hát, ha mondom, valami meggondolta magát, lehetne ezt, kicsi a város, és én annak aival vagyok, hogy nem jó az, hogy kerülgetjük a másikat. Most nem Leóra, hanem ugye Ramira értem, hogy haragban. Én azért kívántam nekik minden jót, én abban reménykedtem, hogy hát ha azóta beszéltek, azért hívott ide. De hát ez nem már... tudom, hogy így volt ide, mert még lekövettük ezzel a szép öcsét. Mert már passzunk már az egész szituációval. Hát figyelj, nagyon sajnálom, ezt nem tudtam, amikor hogy... biliárdoztatok, és oda mentünk járőr, akkor is nagyon jót mutatkoztak. De figyelj, ha az én mennyasszonyom elment egy másik csáv biliárdozni, hát én kettélőzném a paripot. De miért? Hát az te vagy. Mert nincsen férfi és nő közös barát. Ez tisztelet kérdése. A felnőtt emberként gondolkozni... Az egyik meg faszabad, felnőtt embernek is feláll a faszat ága csillagom, ezt te is tudod, hogy jól tapasztalt nő vagy gondolom. Hogyha valaki tiszteli a másika... Attól még meg lehet bad. Ha olyan, és ha van annyira primitív, hogy belemegy, vagy eleve erre játszik, azt nagyon gyorsan ki kell az életéből. Tehát... Nekem vannak, még így is vannak fiúbarátjaim, tehát hogy náluk például az én párkapcsolatomban ez teljesen egészséges nálunk, hogy elmegyünk barátokkal, a barátom is például elmegy a kolléganőivel, és nem játszik nálunk ez. De lehet mi gondoljuk más, hogy kórház. Jó, bocsánat, hogy beleszólok kérdezni. Digó. Te? Nagyon minimálisan is tetszik neked a hölgy? Heidi? Igen, nagyon csinos, szép lány.
Nagyon jó. Itt a Akkor barát. úgy gondolom, hogy ha iszol, akkor onnantól már nem gondolkodol, és bármikor rávethetnéd magad. Azért nem kérdezem meg. Nem azt mondtam, hogy rávetném magam, mert miért? Most azt azért, mondtad, mert hogy hogy nem, és valaki hiszek azt neked. mondom, hogy szép, az baj. Hát most Igen, és- hűséges vagyok, nem vak. Aha, részegen is. Igen. Azért, mert te alkoholista vagy, és részegen minden Nem vagyok. szart csinálsz, az nem én vagyok. Nem vagyok, jó? mert nem iszol. Alkoholista? Ő az. Adsz neki piát, geci, szét van. Egy Kipróbáljuk itt állat a lett. Szóval nem magadból kell kiindulni izébe, kanjából. Magamból indultam ki, nagy Hát, általánosságból indultam ki. Nem nagyon fogom sokszor azért azt bizonyítottad, mondani te is egyre, oda hogy tartozol. csúnya, csak azért, hogy neked jó legyen. Azt mondtam, hogy csúnya, azt kérdeztem, hogy érzel iránta valamit. Azt mondtam, hogy ne azt kérdezte, hogy szép, hát mit érzek? Szimboraságot, kérdeztem? haverságot, igen. Nem azt csináltál? kérdezte, hogy érzel valamit, bazeg. De Akkor nem azt mondom, hogy jól Figyelj, néz Digó, ki. annyira szeretnék kérni tőled, és nem akarok én beleavatkozni meg semmi, hogy próbálj meg a párjával beszélni, hogy a párja is megnyugodjon, hogy ti csak barátok vagy. Rendben. Jó? Megvan egy más Fel magad, száma? Dark Angyal. Micsoda? Ezt nem értettem. Azt kérdeztem, hogy megvan-e neked a száma, vagy hogyan fogtok kommunikálni? Fedd fel magad, vétel, fedd fel magad. Hát akkor úgy látom, hogy nincs szükség arra, hogy felhívjam. Itt a Fair Ranger? Sejtettem. Én most nem Sejtettem, nem vagyok annyira sokkolom, az a baj. hülye, hogy Én gondoltam, hogy ennek lesz egy végkimenete, tehát, hogy voltok a... Hát én nem számítottam. Így igaz, lesz egy- Viki, nem viccelek, elrakom, csak poén volt. Én nem szúrlak hasba, esküszöm. Én lőni szoktam, na. Poén volt, nem Még- akarok Még semmit. Novának Helena, volt gyere ilyen egy haja kicsit. egyszer. Gyere egy kicsit ellenük. Megyek, Kaki. Faszopók vagytok ám mind Ja, a hárman. beszélgessetek, én is szarok egyet. Visszajössz! Mi? Kérlek szépen, még egy kicsit nem menjél el, jó? Jól van. Csak ne bánj. Valaki hoztolja ezt a talkshow-t, mert én nem tudom. Hát nem tudom, én sem, nekem az annyira már magas rögtű ez az Trombózisba egész, hogy... estem. Igen. Amúgy van a kocsimba kajahéjesek vagytok, hoztam egy rakottal. Nem, nekem pisilnem kell. Én azt se tudtam, baby, hogy itt vagy, szóval én teljesen nem tudom, hogy most mit szóljak. Én se. Akkor jó. Sok Hova siker. mész? Az igen. A tipikus, és lelép a legnagyobb szarba. Hogy meg tudjátok beszélni, mint két Amúgy úgyse fogják addig szerintem hagyni ezt az egészet még. Én megmondom őszintén, hogy tudom, ismerlek annyira, hogy tudom, hogy bassza a csőröd, és fogja is, mert ilyen természet vagy, és mondtam ezt Leónak, hogy ez normális, mindenki más. És azért, mert én mondjuk nem vagyok az a fajta, te mondjuk igen, az Elena meg mondjuk mind a kettő. Hát, hogy féltékeny, mert nyilván van okod, történt veled valami, ami miatt van okod, hogy nem bízol, vagy bennem, vagy bárki más. Nem tudom, nekem az a... Nem tudom, hogy mondjam. Hát kurva fiatal még ő is, és... Érted? Mi van, hogyha ő úgy érzi, hogy ő hirtelen ki akar mást is próbálni, és akkor mit tudom én? Na, ezért kell az, hogy adj egy minimális bizalmat, vagy ismerj meg. Nem kell, figyelj, lehet, nem vagyunk az egy hangon, hogy nem a kor miatt, hanem azt mondod, Tudom, hogy öreg vagyok, bocsi, meghalok. Mondta, hogy ezt mondtad. nem, én arra mondtam, hogy mesélte nekem, mikor ugye kettesbe voltunk, mikor dárcoztunk, hogy meg vagy egy kicsit rökönyödve, és hogy lehet jó tenne, hogyha egy kicsit te is buliznál, nyitnál, és mondtam, hogy mivel ugye nagy a korkülönbség köztetek. Amúgy most derült ki, hogy most tudtam meg, hogy ő meg azt mondja, hogy én csöcsös képet küldtem neked legelején, aztán most tisztáztuk, hogy amúgy az autóról küldtem a képet. Szóval azért, tehát fiatal, és eleve máshogy látja, neked máshogy adják, Hát hogy a Hédi küldött egy csöcsös képet, pedig semmi ilyesmi.
Amúgy igen, az a baj vele, hogy mindig minden tök máshogy ad egyébként át, mint ahogy volt. Mert piszkál, mert szekál téged. De ez miért és jó? ugye én azért vagyok nyugodt, mert ugye nekem nem jön ez vissza, hogy mondjam, negatívan, hogy és ezzel téged hetszel, de nem tudom, hogy miért. Talán figyelj, lehet, akkor hogy egy tetszik kérdésem neki. lenne. Szerinted nem lenne jobb az egész szituáció, hogyha mondjuk nem hergelne fel a hülyeséggel, úgy mondaná el, ahogy van, és akkor lehet, hogy én sem ugranék arra, amire nem Hát kéne. hogyne, Tehát, hát hogy... most mondd egy olyat, hogy mit tudom én, a Hédi azt írta, hogy szeretlek, és közben meg azt írtam, hogy szerelek egy autót. Körülbelül így érted? Tehát, hogy igen, ismerem, annyira leesett nekem is az elején, hogy most vagy tényleg ennyire másik dimenzióba él, és úgy intézi tényleg, vagy úgy látja a lelki szeme, én nem tudom. De hogy és ezért mondtam például Leónak is, hogy mondom, itt tök jól elbeszélgettünk, tök megértetted azt, hogy mi tényleg szoktunk a haverokkal ilyen közös mozit, elhülyéskedünk, bebaszunk, mint a gerej, és szakadunk, hogy egyik cseklik, botlik, az leesik a hídról. Tehát, hogy Hát azt de szoktunk hallod, nem vagyok rengeteg. 80 éves nagymama, én is szoktam. Most azért, mert van egy kisgyerekem, arra vagy az apja vigyáz, vagy a babysitter vigyáz, és én is szoktam ilyen faszkodásokat csinálni, csak az utóbbi időben kimaradtak ezek a dolgok, mert jó, elkezdődött a munka. A munka, gondolom, neked is elvitte, persze. Én tök sokszor fáradt, gondoltam mint az arra, állat. hogy dolgoztok, ugye szoliba vagytok, viszek nektek kávét, eszünk egy gyors cigit, aztán mindenki megy a dolgára. Tehát, hogy nekem is megvan, én egész éjszaka lógok a srácokkal, csajokkal megyünk ide-oda, tehát, hogy nem semmi, még csak eszembe nem jutott, hogy a Leótól bármi többet, ezért is úgy mentem hozzá oda a legelején, hogy tényleg... Ja, az édesanyjával meg azért akartam találkozni, hogy az Elena nagyon ki volt még a kidobás miatt, és ugye azért próbáltam ezt elérni. Valami miatt szegény. Én nagyon, amióta ugye oda került hozzátok, azóta teljesen kiignorált, abszolút, úgyhogy nem tudom, mi zajlik az életében, de írta, hogy ő még mindig barátnőként tekint rám, és hogy hozunk össze egy találkozót. Mi baj? Az igen. Hát egyszer fogjuk meg az Elenát, azt menjünk el vele dumálni ilyen csajosba. Igen, meg tényleg az, hogy mindig kérdezd meg SMS-ben, hogy figyelj, tényleg azt mondtad a Leónak, hogy, mert látod, hogy itt van a baj, itt törik meg az egész, mert te itt kapsz agyvérzést, és ezért van az, hogy ha meghallod a nevemet, már gyomorgörcsöd van, mert teljesen máshogy látod, mivel máshogy mondja. És ugye itt bukik az egész, és ezek, ahogy megnézek egy szembesítést, hogy akkor ez hogy is volt, hogy Hát miért így, miért úgy. Emlékszem, amikor neked volt ez a sztorit, hogy ugye beverted a fejed és össze-visszaálmodtál hülyeségeket? Jaj, azt annyira sajnálom. Figyelj, ezt tudod, ez hogy annyira adta ciki. nekem elő? Várjál, azt mondta, elém áll, azt mondja, nézi az SMS-t. Hú, most írta a Heidi, hogy csak beverte a fejét. Ó, baby, azt hittem, hogy basztunk. Jaj, Istenem. Nem, az SMS-ben is leírtam, hogy csak bezabáltunk, amúgy otthon tényleg megzabáltam a húslevest meg a mekit is, és betakartam a kibaszott párnámat. Ja, ne is mondd, Isten, én halok azért. Szóval, hogy abszolút máshogy zajlott bennem, de persze így más a sztori. Egyértelműen, hogy te kapsz agyvérzést, nem is csodálom. Úgyhogy ezért is, igen. Szóval, ha máshogy adná elő nekem a dolgot, lehet, hogy nem baszna föl semmi egyáltalán, de hogy előadta, az meg... Persze. De meg meg az kéne is, kérdezni tőle, hogy akkor ez miért jó neki. Majd. Miért jó ki, így jónak? Nem is jó neki. Igen, egyébként tény és való. Én ez hogy mondjam neked, én az a személyiség vagyok, vagyis szeretnék például a te szemedbe is lenni, mint a legtöbb jelzés, mert annyira aranyosak, mikor mondják, hogy mikor így le vagy törve, fáradt egy nap után, és így mondják mindig, hogy amikor találkozol Hédivel, és így feltöltődsz, mert annyira ilyen élettel, de ezt akarom neked is átadni, mert nem akkoroddal van a baj, hanem te is ki vagy égve a rengeteg munka, akkor ugye az idegeskedés, hogy akkor most mi van, meghallod a nevemet, már hányok görcsöd van. Persze, így egyébként azért is köszöntem el Leótól, mert éreztem, hogy veszekedtek. És megmondta is, hogy elég nagy vitatárgya, és mondtam, hogy ezt nem szeretném. Tehát nem ér annyit az egész, hogy egy párkapcsolat erre rámenjen. És mivel ő a közös pont, ezért neki kellett volna ugye helyesen közvetíteni, de hát ugye ez nem jött össze. Hát ez kurvára nem jött neki össze egyébként, ez a probléma itt főként. Most
csak vele akarsz barátkozni, és velem nem, vagy esetleg Én megpróbáljuk bárkivel, is, vagy... tehát igen, én bárkivel nagyon szívesen Ellenát sem, Ellenát sem kerestem azért, mert ugye láttam, hogy Twitterre rakta ki, hogy ugye veletek van meg össze-vissza. Úgy voltam vele, hogy most ő is keresi a kis társaságát, lehet, hogy nem találta meg nálam, és ezért úgy voltam, hogy nem hibáztatom, hogyha mással jobban érzi magát. Én bárkivel, mondjuk az a vörös hajú úrtól összeszartam magam, megmondom Hát ő őszintén. ilyen. Lehet, hogy mi nem leszünk örök barátok, úgy érzem. De a végére nagyon aranyos volt, de az elején megmondom, összefostam magam, hogy mondom, kijövök beszélgetni nyugisan, és elővesztek 2 fegyvert. Mondjuk a fegyvert nem értettem én sem, de mindegy. Hát rendesen beszartam, most már értem, a szerintem. testvéremet lövi éppen. Jaj, Innen meg lesz, uram? az igen. Szia, te mehetsz, Angelo. Umpalumpám. Mondjuk nem felőle maradja a bányafasz. Mi van? Azt Megdumáltátok? beszéltük. Igen. Igen. Igen, itt rájöttünk, hogy az információ közlésnél van egy kis probléma, amitől ugye gyomorgörcsöt kap, amikor előkerül a nevem, hogy kicsit más hangsúlyban mondod neki a dolgokat, ami olyan kicsit ilyen hergelős, de olyan érted, hogy olyan csak azért. Igen. Játszini szoktam a véredet, de hát az mindennel. De velem meg főleg, mert észrevetted, hogy ráugrok, és... Gondolom. Nem gondolom, nem tudom. Észrevetted, hogy ha őt megemlíted, és ahogy megemlíted, tudod, hogy ráugrok. Ilyen drága, és most megnézem, hogy meghalnak. Merre akarnak ezek beleugrani? Szóval Ja, hogy ezek tényleg ugranak. közös. Igen. Ó, Jézus. Nehogy hagyjatok ám beszélgetni, és eddig baszoktattatok, hogy beszélgessünk. Beszélgetünk, faszkodnak, nézd meg. Gyere vissza nyugodtan, nem menjél. Véget ért a dráma. Már nem izgi a sztori. Lehet, hogyha mondjuk te nem úgy adtad volna el a dolgokat felém, hogy mit tudom én, hogy megállsz előttem, amikor ő behalúzta a dolgokat, hogy jaj, ideges voltam, azt hittem, hogy dugtunk. Nem csak is úgy akartam neked elmondani. Stresszeltem, nem tudtam, mert annyi volt az, amiket írt, de azt fel is olvastam neked, és én igenis aggódtam, hogy szexeltünk. Hát nem tudhattam, mert nem emlékeztem semmire. Azt hittem, hogy bekábítószereztem, mint az állat, és kurtunk, mint a nyulat. Nem, azt sose hagynám. De hát ezt nem te írtad. Mármint ilyet nem írtál, de én attól még aggódtam, mert nem tudtam, hogy mi történt. Amíg nem írtad meg, hogy csak álmodtad az egészet. Addig én paráztam, hogy mi a fasz van. Igen, én, igen. Így ébredtem, Igen, és igen. nem És is akkor meg is emlékszem, hogy beszéltük, találkoztam, hogy szólsz és én neki. simán azt hittem, hogy szét vagyok cuccozva, és bekurt. Ez érted? Igen, és mondtad is, hogy felhívod egyből, és szólsz neki, hogy Ne, tök nem szóltam ne neki, féljél. Pofi bácsival beszéltem meg. Ja, Csak ők meg hallgatóztak a WC-nél, úgy emlékszem. Nem, én bementem. Ja, te mentél be. Utána elmondtátok nekem is. Hát ja, hát utána már nyílt lapokkal játszottunk. Ez király. Kérdeztem tőle, hogy most akkor csak veled akar barátkozni, vagy nyitott-e esetleg afelé, hogy többen csináljunk programot, és igazából azt mondta, hogy hogyha mindenkinek okés, akkor a kacsának többen is, mert nekem igazából az volt a fura, megmondom őszintén, hogy téged elhív, meg ilyen filmnézés kettesbe, nem tudom, azt én csak a pasimmal csinálnám. persze, én azért visszakoztam, ugye, hogy, mert úgy féltem attól, megmondom őszintén, hogy ebből valami nagyobb perpatvar lesz, hogyha mindannyian találkozunk, vagy te nem érzed jól magad. De így szerintem amúgy tök jó, hát én például ahogy adnék egy ilyen teljes bebaszást, hogy tényleg csetlünk, botlunk és szakadunk a másikon. Az igen. Hát én, ha bebaszok, akkor az vagy vetkőzök, vagy nem tudom, rohamokat kapok. Hát igen. Én, hogyha bebaszok, akkor én nekiállok arról beszélni, hogy a fű miért lett zöld, azért miért lett kék. És neked amúgy oké lenne, úgy, hogy többen mennénk el, és mondjuk nem csak kettesben. Miért ne lenne oké, baszod? Hát akkor eddig miért nem volt ilyen? Én eddig is. Miért nem volt ilyen? Azért, én rosszul vagyok a sajtó, hogyha ellemeket szívok rá. Azért. Üss meg. Nem akarom még. Ezt nyomtam ma 1 órán keresztül. Micsodát? Mondjuk Kicsoda? még ha a legelső Semmi. után előtt Iróniát. meg elmentünk volna együtt, akkor lehet, hogy nem fajul idáig a helyzet.
Mondtam így. Csak te mindig beközölted, hogy elmész a Heidivel ketten. Mikor egyszer mentünk el, baszodasszony? Baszodasszony. Hát majd te baszod az asszony. Még Ez szép. így, De nem tudom, egyszer mentünk el Heidivel bárhol, és úgy csinálsz, mint hogy 32-szer kihagytalak volna bármiben. Hú, basz. Én nem azt mondtad, hogy elgondolkozom? De majd elgondolkozok útközben. Mindegy. Jó, de rég voltunk már itt, hiányzott ezeket. Nekem is, jaj. Szép álmokat, baby. Szép álmokat. Szeretném mondani mindenkinek, aki néz, hogy ez csak is kizárólag a szórakoztatás céljából készült, hallgathatatlan, és kérem ne vegyék ezt komolyan. Nekem köszönjük. háttal, ahogy én is fel tudjam izélni. Így van. Mehet? Let's go. Ó, baba barátom, nem Sajnálom, tudom, hogy nem voltam jó hozzá. Miért olyan kezdek ki, nem azt mondom, tudja? éjjel a macska. De tudom a szöveget, de belekontárkodsz itt, bazd meg! Érted, elkezdeni, és akkor utánam 3 másodperccel... Jó, hogy nem tudom, bazd meg, hogyha Viszont izé... ez az economy. ez jobb volt, mint a te kezdésed. Hogy ahogy mondtad, hogy belekontálok így, hogy ez már jobb volt, mint hogy te elkezdted. Ó, baba barátom. Sajnálom, hogy nem voltam jó hozzá. Azt mondom. éjjel... Na hát most direkt bekezdtem neked, hogy nyomjad. Megláttam, mennyire latozó. És eltűnődtem azon, milyen régen is volt, hogy úgy éreztem magam, mint egy gyerek. Gyerekkoromban lepi a beton, hisz egy palotai nem vár már csodát. Csak egyedül gondolkoz az utakon, amíg nem ütött az utolsó órát. Soha se lát. Újra elemet, 101 emléket kiskorában. Arcán ragad az a kép, ahogy szeretné, hogy lásd, de valójában soha nem jön vissza már. Bom, bom. Bomboklát. Mert minden éjjel meg reggelente megváltozni, megfogadom a kezembe, veszem a kontrollt, minden éjjel meg reggelente megváltozni. Hogyha kicsikét faraboszi vagyok, de mit áthatnék, nektek nem is írok, nem is veszem fel, ha hívtok, nem értem, mit sírtok. Nem is sírok, nem is veszem fel, ha hívtok, nem értem, mit sírtok. Nekem is ki vagyok faszomattól, hogy be vagyok zárva. Göbre veszem magam valahogy magamat teszem a rájám hiddel. Én nem ezt kértem, hogy legyen még a göbre is mély. Látom az alagút véget, az alagút véget. Nem vagyok, mert készítsben az egzisztenciáját.